Szervusztok, üdvözöllek titeket! Ez a következő téma, amiről beszélek most, ez a előzőhöz, a vezetővé váláshoz kapcsolódik részben, mert itt a mai alkalommal arról beszélnék, illetve beszélek, hogy hát milyen szerződést kötöttél magaddal, illetve a céggel, akivel együtt dolgozol, és ez egy nagyon jelentős kérdéskör. Amikor elindultál az üzletben, akkor azért indultál el, most teljesen mindegy melyik üzletben, mert elköteleződtél iránta, és eldöntötted magadba, hogy ezzel az üzlettel, vagy éppen azzal az üzlettel annyi pénzt fogsz keresni, amennyi a céljaid eléréséhez feltételezhetően elég. Na most, mivel egy üzletben indultál el, ezt az egészet úgy kell kezelni, hogy nem mint egy kedvtelést vagy egy hobbit, hanem hát egy üzleti, egy vállalkozást kezdtél el. Különféle összegeket fizetünk mindenféle üzletben az induláshoz, az indulásra, amelyikben nem kell fizetni, az nem igazán kezelhető olyan mértékben, hiszen a jövedelmezősége az kicsit illuzórikus, vannak azért kivételek, de általánosságban az üzletek nagy részében fizetni kell az indulásért, bármilyen nagyságú csomagot is vásárolsz, vagy egy összeget beteszel a közös kasszába, és annak szellemében terméket vásárolsz, vagy valami hasonló módon indulsz el, és mivel egy ilyen indulási mód megkövetel egy bizonyos elköteleződést, tehát egy vállalkozást kezdesz el. Most, hogyha te üzletiesen gondolkozol, már pedig valószínűleg az szerint gondolkozol, akkor hát az üzleties viselkedésnek, az üzleti magatartásnak vannak bizonyos szabályai. Most ezekről a szabályokról szeretnék beszélni, hiszen mindenki, aki elkezd egy dolgot, egy munkahelyen elkezd dolgozni, akkor ott vannak jogai, mint neki, mint egy ottani dolgozónak, hát itt nekünk is vannak jogaink, mint akik itt ebbe az üzletbe tevékenykedünk, vagy bármelyik üzletbe, de vannak kötelességek is, és a kötelességek és a jogok összhangját össze kell úgy hangolni, hogy teljesen harmóniában legyenek egymással, illetve veled, hiszen te csinálod a saját üzletedet, és mivel ezt egy ilyen módon kell hozzáállni, tehát ehhez egy ilyen módon kell hozzáállni, ez jelentősen befolyásolja az eredményességedet. Tehát mindenképpen nem véletlen az az összes hangzatos szöveg, hogy te rajtad áll a te üzleted, te csinálod a saját szerencsédet, a te gondolataid határozzák meg a sikeredet. Hát ilyen mondatok azért hangzanak el, mert valójában ez így is van, tehát minden tőled függ. Te vagy az összes mozzanat körülötted megtörtént dolgoknak a kezdete, a taója. És ilyen módon kell hozzáállni a témához, kellő komolysággal, mert mit várhatsz el egy olyan dologtól, amit csak úgy csinálgatom című dolog, hát ott biztos, hogy nem lesz igen korán, vagy igen sokára lesz siker, mert csinálgatni nem jelenti azt, hogy most csinálni. Minden egyes tréner azt mondta, hogy ha elkezdünk egy üzletet, most bárki tudnék példákat mondani, Erik Wörit például, akkor, akkor azt az üzletet úgy kell csinálni, hogy csinálod, nem pedig csinálgatod, mert akkor leszel sikeres, és azért van az a siker, aki sikeres egy üzletben, mert hatalmas lendülettel indul be, és rendkívüli befektetést, erőt, kifejtést tesz azért, hogy gyorsan, nagyon sok ember csatlakozzon hozzá, mert a legtöbb és a leggyorsabb indulási mód az, amikor mindent beledobsz. Azt mondják, hogy all in, mindent bedobni, mindent betenni, mert nagyon gyorsan, nagyon sok embert meg lehet nyerni az üzletnek, és ezáltal van az, hogy igen nagy nyereséget tud mindenki magának, aki ezen a módon indul. Most igazából nem erről szerettem volna beszélni, hanem az üzleties magatartásról. És a magatartásnak egy része arról szól, hogy ugye amikor elindultunk, akkor várunk egy bizonyos
a munkánkért, várunk egy bizonyos segítséget, az induláshoz való segítséget, egy szponzori segítséget, egy üzleti segítséget, és hát itt nálunk minden egyes ilyen induló, aki itt elindul, megkapja a megfelelő segítséget. Ez az üzleti lépések elsajátításában, illetve a cég egy olyan fajta háttérinformációs rendszert működtet, illetve alakít ki, ami mindenki számára lehetővé teszi az üzlet építését. Most minden esetre mindenki, aki becsatlakozik egy szponzorhoz, azért elvárhat még dolgokat. Tehát a szponzor elindítja az üzletben, megismerteti az üzletépítés fogásaival, megmutatja az eszközöket a számára, ami a rendelkezésre áll, esetleg plusz dolgokat mutat neki, illetve ad neki, hogy még eredményesebb tudjon lenni, és akkor ezáltal nagyon gyorsan tud haladni az üzletben, ha üzletiesen gondolkozik. Viszont erről nagyon sokat beszélünk, viszont arról nem sokat beszélünk, hogy mit ad viszonzásképpen, mit adsz viszonzásképpen te a szponzorodnak. Mert az egy nagyon szép dolog, hogy elvárod, hogy segítséget kapjál, de amit kéne adni, azt nem mindig sikerül teljesíteni. Egy alap dolog, hogy például hát amikor elkezdünk dolgozni, akkor meg elvégezzük az üzletépítési feladatokat, és akkor a cégtől megkapjuk a magunk jutalmát a jutalék formájában, amikor teljesítményeket teszünk le az asztalra. Most a szponzor természetesen elvárhatja tőled, vagy segítheti a munkádat, hogy minél több pénzt keressél, hiszen ezáltal ő is majd valamikor később keres, de itt a fő hangsúly rajtad van, hogy te keressél pénzt, ezért segít a szponzor. De viszonzásul ezt elvárhatja a szponzor mindenkitől, hogy a megfelelő üzleti magatartással viseltessél. Annyit beszéltem az üzleti magatartásról, de konkrétan mire gondolok? Arra gondolok, hogy a szponzorodat például neked kell, hogy keresd. Tehát te keresd a szponzorodat. A szponzorod elmondja a segítő dolgokat, odaadja a segítő anyagokat, lehárom irányozza neked a jelöltet, belépteti az üzletbe neked a jelöltet, viszont ne várd el tőle, hogy ő keressen téged, hanem vedd magadnak elő azt a telefont, vedd elő a telefonregiszteredet, hívj föl őt telefonon, beszélj vele Skype-on, keresd meg személyesen, te keresd meg személyesen, mert gondolj bele, hogy egy embernek mondjuk van 5-10 olyan munkatársa, egy szponzornak, aki valamilyen szinten vezető, akivel nagyon sűrűn beszél. Most nehogy elvárd már attól az embertől, aki ez a vezető, hogy ő hívjon föl téged. Nem érdeke neki. Nagyon sok üzlettársal dolgozik. Nagyon sok üzlettárs keresi őt azért, hogy segítsen neki. Ő nem fog téged keresni. A te üzletedért te vagy a felelős. Hogyha a te üzleted nem megy, azért is te vagy a felelős. Mert a szponzort nem kerested meg, nem kértél segítséget. Itt arról van szó, most amit szeretnék kidomborítani, hogy akkor várhatsz el segítséget, ha te kéred. És akkor várhatsz el segítséget attól, aki a szponzorod, ha te odamész hozzá, jelzed neki, hogy van egy kérdésed, vagy valamilyen problémád, és innentől kezdve nagyon-nagyon szívesen segít a szponzor. Természetesen van egy határ, amit neked kell megtenni. Neked kell elvégezni bizonyos lépéseket, például részt venni a rendezvényeken, meghallgatni a prezentációkat, minden prezentáción ott lenni lehetőség szerint, minden egyes munkatársadat odavinni a prezentációra lehetőség szerint, minden egyes munkatársal megértetni az üzleti tervet lehetőséget szerint, vagy akkor oda viszed a prezentációkra, a rendezvény, tehát a képzésekre, vagy esetleg a szponzorral összehívni egy beszélgetést, egy kis csoportos beszélgetést, vagy valamilyen hasonló dolgon, módon megoldani ezeket a így mondom, fogalomtisztázásokat, és akkor nagyon hatékonyan fogod tudni végezni a munkádat. De mindenképpen a kötelességedet el kell lásd. Tehát kötelességeid vannak magaddal szemben, hiszen a te
vállalkozásodat csinálod, nem más csinálja meg, hanem te, akkor viszont üzletszerűen kell viselkedni, tehát a vezetődet, aki segít neked, aki megmutatja az utat, hogy merre tudsz gyorsabban haladni, azt neked kell keresned, neked kell kezdeményezned a dolgokat, és neked kell teljesítményeket letenni a asztalra, hogy a magad számára a megfelelő jutalékokat biztosítsd. Ha ez nem történik meg, azért nem a szponzorod a hibás, hiszen a cég is, a szponzorod is, illetve a felső vonalad minden erőfeszítést megtesz azért, hogy neked sikered legyen. Itt egyedül rajtad múlik, hogy meg tudod-e tenni azokat a lépéseket, amiket meg kell tenni az üzletben. Tehát meghívni elsősorban, egyeztetni időpontot ugye a meghívás végén, utána, amikor vége a prezentációnak, akkor megkérdezni az illetőt egy kérdéssel az 1-től 10-ig terjedő számot mondja be, amikor a megfelelő szűrőmód megtörténik, elmondja a választ, akkor vagy viszed a szponzorodhoz, vagy elköszönsz tőle, és a többit már a szponzorod lerendezi. Meg lerendez mindent. Az üzletépítés összes lépését megoldja helyetted, amit aztán később átveszel, hiszen a másolódás a leglényegesebb pontja ennek az üzletnek. Az, hogy te, amit a szponzorod csinál feléd, amit a vezetői nyújtanak feléd, azt másold le, és te is nyújtsd a saját embereid felé, hiszen felelősséggel tartozol értük. Nekik tartozol felelősséggel, hiszen ők hozzád csatlakoztak. Nem az üzlethez, hozzád, mert te vagy az az ember, aki megmutatta neki ezt a lehetőséget, és a te személyiségedben, alkatodban meglátta azt az embert, benned látta meg azt az embert, aki őt sikerhez segíti. Úgyhogy kicsit lehet, hogy belelendültem, kicsit lehet, hogy felhevültem a beszédemben, vagy a mondataimban, de talán érzitek, hogy mekkora jelentősége van ennek. Úgyhogy arra kérlek, hogy viselkedj üzletszerűen, foglalkozz a munkatársaiddal, a szponzorodat zaklasd. Nem a szponzorod téged, te zaklasd a szponzorod. Elsődleges, nagyon fontos, és hogyha esetleg a szponzorod nem ér akkor lá, akkor a felső vonalatban bárkit, aki fölötte van. Nyugodtan keres meg, nem fog megharagudni érte. Jó? Nagyon szépen köszönöm ezeket a dolgokat, hogy elmondhattam nektek, hogy meghallgattad. Arra kérlek, hogy alkalmazd, és akkor biztos, hogy sikered lesz. Tuti, 1000%. Köszönöm szépen. Nem sokára jelentkezem ismét. Szervusztok!